Az egyik legsikeresebb kezdő zenekar koncertezik Békés Csabán, a Cseh Tamás program keretében a Csabagyöngyi Kulturális Központban. Ez a zenekar pedig nem más, mint a Margaret Island zenekar. Hogyha visszatekintünk picikét a 2013-as évre, honnan jött a zenekar alapítás ötlete, és honnan ismeritek egymást? Hát 2013 őszén találkoztunk először, és Bálintnál kezdtünk el szobapróbákat tartani, és 2014 januárjában indult el így hivatalosan, mint Margaret Island zenekar a Margaret Island, és igazából Bálint ötlete volt, hogy legyen Margaret Island a neve, mivel nagyon közel lakik a Margit-szigethez Budapesten, és sok emlék köti a fiúkat a Margit-szigethez, úgyhogy innen jött a név, és innen lett az alakulás is. A kezdeti időszakban milyen dalokat játszottatok? Hát Kristóffal már gimnáziumban is együtt zenéltünk, és nagyon sok közös dalötletünk volt. Elkezdtünk nyugisabb, akusztikusabb, folkos popzenét hallgatni, és így a kedvenc előadóinktól is játszottunk dalokat, mint például a Mumford & Sons vagy Passenger, és az első saját dalaink is hasonló stílusban születtek, és már az első koncertünkön játszottuk például a Lány sétál a domboldalont, vagy a Nem voltál jót, a Maniac Marathont, amiből később az egyszer volt lett, úgyhogy egészen hasonló dalokat játszottunk mi most. Hogyan emlékeztek vissza az első fellépésekre, koncertekre?
Hát eléggé izgalmas debütálásunk volt, mert rögtön az A38 színpadán sikerült ez a bemutatkozás, a Konyhazenekar előtt játszottunk, és egy meghívást kaptunk tőlük, és hát ahogy visszaemlékszem, körülbelül olyan 30-35 percet játszhattunk, hogyha nem volt egy sokdalos számlistánk, de szerintem legyűrve a kezdeti izgalmakat, azért egy egész kerek koncertet tudtunk adni. Mennyiben volt az első fellépéseken bennetek izgalom? Hát nem csak az első fellépéseken, azért most is van bennünk szerintem izgalom, főleg így, hogy ez az első önálló főzenekaros turnénk, hogy mi vagyunk a főzenekar és mi vagyunk a központban, úgymond a figyelmek központjában, úgyhogy ez mindig nagyobb izgalom. Úgyhogy ez a kezdeti izgalom, ez maradt ugyanúgy, és ez a gyermeki hozzáállás szerintem azért mai napig megvan, tehát nem érzem azt, hogy ez, sok tapasztalatot kaptunk a nyár által, és nagyon-nagyon sok mindent megéltünk, de azért ez a színpadon való működés az ugyanaz, mint régen. Ha rátérünk egy kicsit a dalok írására, hogyan működik nálatok a dalírás, összeültök közösen, vagy valakinek kipattan a fejéből egy ötlet? Általában szobapróbákat szoktunk tartani, Kristóf és Viki átjönnek hozzánk, és az én szobámban zenélünk, és mindig az első lemezmunkálatai úgy zajlottak, hogy mindig hozott valaki egy ötletet, amit aztán közösen befejeztünk, de a második lemeznél, amin most dolgozunk, lementünk Fonyódra 2 hétre alkotótáborozni, és azt érzem, hogy már sokkal inkább, mint hármunk ötletei benne vannak egy-egy dalban, úgyhogy szerintem ez most arra alakult ki igazán egy munka metódus, hogy hogyan tudunk együtt a legjobban dolgozni.
más program keretében ti is nyertetek. Mit adott számotokra ez a program? Hát ugye a Cseh Tamás program jó voltából csináltuk meg az első lemezünket, magunktól nem tudtuk volna ezt megfinanszírozni, valamint segítset. A klipet is, az első, nem az első klipünket, de az első komoly klipünket, a Bolyongó című dalunkhoz is a Cseh Tamásos pénzből készítettük el. És, volt egy-két fellépés, meg akusztikusan játszhattunk egy-két helyen. A Művészetek Hölgyén léptünk fel, ami a nyarunk egyik legjobb koncertje volt, szerintem ezt így elmondhatom. Nagyon sokat interjúzhattunk, és nagyon sok beszélgetésen vettünk részt, meg szakmabeliekkel találkozhattunk, és úgy gondolom, hogy kicsit ezek kapcsán is, meg a mentori programnak is köszönhetően találtuk meg azt, hogy milyen zenét is szeretnénk játszani, és hogy hogyan érdemes felépíteni akár egy-egy koncertet, turnét, úgyhogy úgy gondolom, hogy egy tudatos zenekar lettünk. A Cseh Tamás programnak köszönhetően tehát a klippen túl elkészült az első lemezetek is. Hogyan jellemeznétek ezt a lemezt? Hát ugye ez két évnek az anyaga, az első lemez, és igazából a fiúknak az érdeme, mert az ő dalaik vannak rajta, ami az én tényleg csak így hozzátettem egy nagyon picit, úgyhogy az első lemezén abszolút ilyen királynői helyzetben voltam, mert csak el kellett énekelni a dalokat. Az első lemezen az első élmények, az első szerelmi csalódások, tényleg egy kicsit ilyen gyermekkor lezárása az első lemez számunkra, és szerintem most, hogy a másodikon kezdünk dolgozni, inkább arról tudok jobban beszélni, hogy ahhoz viszonyítva most már sokkal kiforrottabbak vagyunk, szerintem sokkal letisztultabb, hogy mit szeretnénk közvetíteni, vagy ez a zenei világ sokkal egyértelműbb lett, hogy mi mit is szeretnénk közvetíteni. Igen, én azt gondolom, hogy ez egy fejlődési folyamat nálunk, hogy ez az alkotás, hogy érünk egyre inkább össze, és hogy tudunk egymás ötleteit kiegészítve nagyon hatékonyan dolgozni, és most úgy érzem, hogy ez a folyamat, meg ez a kapcsolat köztünk, ez csak most kezd igazán kiteljesedni, aminek nagyon örülök.
második lemez munkálatai hogy állnak jelenleg? Hát nemrég jöttünk haza Fonyódról, és van tizen pár dalötletünk, amiken elkezdtünk dolgozni, ezek között van olyan, ami már kerekebb, és van olyan dal, amit meg is fogunk jelentetni tavasszal, de van, ami még abszolút kezdemény, úgyhogy szerintem ez egy nagyon izgalmas rész, hogy már kicsit látjuk, hogy milyen lesz, de még csak most jön a java, tehát hogy most kell elkezdeni csiszolgatni, alakítgatni az ötleteket, úgyhogy sok munkánk lesz még bele. A mai napon itt Békés Csabán találkozhat a csapattal a közönség, milyen műsorra számíthatunk? Hát az első lemezünknek azért a dalait az a legelsődleges, azokat hozzuk el most ide a Békés Csabára, mivel itt még nem játszottunk soha, úgyhogy ez egy nagyon nagy öröm nekünk, hogy ráadásul elsőre ilyen szép helyen játszhatunk. Sőt, és a szőnyegeink mennek itt az ülésekhez, úgyhogy így minden klappol. És hoztunk még meglepetésbe két vadonatúj számot, amit most idén januárban raktunk össze Fonyódon, úgyhogy ez egy meglepetés lesz még mindenki számára. Egyébként volt már közönség, aki próbálta velünk együtt énekelni, úgyhogy még meg se jelent, úgyhogy remélem, hogy itt is lesznek majd emberek, akik úgy tesznek, mint hogyha ismernék a szövegeket. Úgyhogy egy-két feldolgozást is nyilván a stíluson belül, de a fő csapás irány az tényleg az első lemeznek az anyag, amivel csak fél évvel ezelőtt jelent meg az első lemezünk, úgyhogy még arra koncentrálunk, és arról szól még számunkra minden. A Bolyongó című turné pörög. Hol találkozhat a csapattal legközelebb a közönség? Hát az ország minden pontjában ellátogatunk, holnap Szekszárdon játszunk, jövő héten Szolnokon és Budapesten a második születésnapi koncertünket tartjuk, úgyhogy ez egy nagyon izgalmas dolog, és amúgy megyünk Szegedre, Tatabányára, Veszprémbe, Sopronba, Győrbe, Egerbe, Kecskemétre. És végre rájutottunk Erdélybe, ami nekünk egy nagyon nagy álmunk volt, és most összejött egy ötállomásos erdélyi turné, úgyhogy végre elvihetjük ezt a kis magyar zenét a másik magyar homba, ugyanúgy, úgyhogy azt is nagyon várjuk. És utána pedig jön a fesztivál szezon, és minden nagyobb fesztiválon ott leszünk, hál' Isten, gyorsan le is kopogom, és utána pedig reméljük, hogy télen megjelenhet a második lemezünk, most azon nagyon-nagyon dolgozunk, hogy ez összejöhessen. Koncerteztek, dolgoztok a második lemezen, és hogy egy kicsit előre tekintünk, akkor hol szeretnétek tartani 5 év múlva? Hát ez nagyon nehéz, nem tudom, fogalmam sincs. Nem, igazából nagyon érdekes ez az egész dolog, mert a zenekar, azt gondolom, hogy nagyon tudatosan építkezünk, de mindig hagyunk teret kicsit a játéknak is annak, hogy nem kell semmire se rágörcsölni, hanem a dolgok egymásból következnek, és igazából nem akarnék belülni egy ilyen pontot, hogy 5 év múlva, aztán, hogyha nem tartunk ott, akkor meg elkeseredek, amit hoz az élet, én ezt mondanám. Hát az egy fix, hogy szerintem színpadon leszünk ugyanígy, tehát hogy az biztos, és az is biztos, hogy zenélés és el szeretnénk foglalkozni, és azt szeretnénk, hogy ugyanúgy ez legyen a fő dolga az életünknek, hogy ezzel foglalkozunk non-stop, úgyhogy ez az egy zene, ami szerintem mindegyikünknek tuti fix, hogy 5 év múlva is ezzel fogunk foglalkozni, akárhogyan is. Nem, azt megvettük a Saul fiának. Én is azt szeretném, hogy 5 év múlva is ugyanolyan lelkesen és boldogan álljunk színpadra, hogy nagyon hálás vagyok, hogy tényleg zenével foglalkozhatunk, és ezek, amiket most átélünk, azok nagyon régi álmaink, vágyaink voltak, úgyhogy remélem, hogy még sokáig csinálhatjuk. Búcsúzó, hogy engedjétek meg egy olyan dalt, ami arról szól, hogy egy lány sétál a domboldalon, és közben mindenféle fura dolgokra gondol, de ezt bízzuk a lányokra. Nagyon-nagyon szépen köszönjük Békésébe, tényleg hihetetlen, még vissza kell rázolnunk egy kicsit a zenélésben, annyira régen álltunk színpadon. Nagyon-nagyon szépen köszönjük a lehetőséget, és hogy itt voltunk, és ennyien eljöttetek. Yeah.
Gyertek, menjünk!